Csak hogy bekapcsolom. Na sziasztok, ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk. Na, most itt folytassuk. Na most folytassuk a Minecraftot. A videó privátba, premierbe. Meg is nézem. Azt hiszem átadni fel, hogy hány órás. Bírom. A híres neves TG botit. Beszélünk csőzét? Mindjárt hadd nézzek már. Kicsit tévézek. Elfáradtam. Van TG boti. Ki fogja adni a csatornámat, mert már maradt a videó. És ott is van, miről beszélünk? 50 Szóval, és itt a videó! 19 órája van, egy megtekintés. Nézzük már! A kedvenc youtuberem. Hányan iratkoztak fel rá? Vagy hányan raktak rá egy lájkot? Nézzük hamar. Nincs like rajta. Ó, nem, ezt a videót ad. Van ott húsod. Várj, de bele van forgatva. Miért van? Nem forgattam bele. Ki tudja? Mit te csináltál? Mi? Ja, igen, mondtad. Zombie, én elkezdtem választani köveket. De mi van, hogy kezdtem én el? Hát de én úgy, hogy mutattam is. Én szerintem nem. Most voltam már. Mindig van a második részben. Csak 10, ez tegnap volt. Mi? Ez telefonja volt. Ja, én is Levideóztam, hogy a házam felépítta. Folytatom. Én már nem folytatom, már kész vagyok a házamban. Amúgy kicsit építgettem, azt beírom, hogy sorry, guys. Videózok tovább. Majd videózok tovább. Figyelj, hogy elfogadom. Mit? Majd a ház alapján. Igen. Most mit csináltál itt? De a videóban... Mit csinálsz itt? Jaj, fejeztem be a házam, aha. Most csinálod a házadat? Hát most fejezem be, de már elkezdtem. Emlékszem. Úgy ez egy hajó. Majd lesz egy második évadja.
majd tudod. Majd mindent most tanultam a hibám, vagy most mindig azt fogom csinálni, hogy felosztom a videón, akkor nem a telefonja. Toksa. Ez milyen baj? Ja igen, ezt tudom melyik bánya. Ez még mindig ott van, nem? Nem kell meggyújtani. De meg kell. Nem kell meggyújtani, az enderpearl-ökkel fog megcsinálni. Segítek ám, ha majd akarod. Nem kell. Ez az enyém videóm, nem a tiéd. Oké, bocsánat. Nem baj. Balra majd át kéne menni. Nem oké, bolva, én nem itt a videóban, hogy hallottam mindent. Hát nem gyújtódik be. Let's go! Úgyhogy nem csinált semmit. Csak nem úgy kell, hogy kell. Várj, hagyd próbáljam meg így. Nem úgy kell. De hagyd próbáljam már meg így is. Na és enyém videóm. Segíthetek Annámnak, tessék. Nem segíthet. Te is segít. De Jaj, megiszom akkor dögöl. Mit csináltam mit csináltam a hidat? Zsob, mit csináltam a hidat? ha jó van már, nem? Jó, büszke vagyok rá. Miért kapcsolsz hangot? Nem értem, semmi értem. Van csodva. Segítsél akkor, na! Hogy kell csinálni? Ott van mögött! Ott volt te! Itt Van! De ezeket a világokat törják ki, ezeket a világokat, mert akkor nem tudod ráktenni. De látod, a világot tört ki, világot. Oda tegyél még fülblokkot. Oda tegyél fülblokkot. Ja, itt mit csináltál te? Azt mondtam neked, hogy itt. Hoppa. De nem, ezzel nem lehet kitörni. Nem akar bejönni az ölembe. Ne abba tört ki a... Ja, tényleg. Hoppa. Ja. Új, esek bele. Na, ez igen. Csak nem videóztam le, hogy teljesen felejtettem, de itt már égettem a hangokat.
Most miért nem jössz be a Nem szobába? beszélsz? Nem akarok. De, ez nyugtató videó. Látszik, hogy magyar vagyok. Nem, magyar, de én vagyok. Amúgy a feliratok is magyar. Ha jó, hát most levigyeltek. Csak itt... Itt van, hogy én ezt szókkal, Zsomi. Mindjárt. Most már Csinálok felettes neked a egy ház. videót. Zsominak is van egy háza, ott felettem, és van erdélye is. Erkély. Mi az árki? Hát, hogy ki tudsz menni, levegőzni egyet. Majd ha megengeded, megmutatom neked. Ahol ki lehet menni. Tulajdon. Nekem a 2 ágyam van. Az kell nekem. Ne húzz ki! Nem fog rám menni! Az a enyém kell nekem. Oké, neved. Paf. Kicsit igaz fúj a szél, de nem. Nincs most ezt a tévét kifogom úgy, és megnézzük, mi van mögött. Azt vártam, hogy húzzam. Bából, kapcsolom. Tényleg, Zsumi, nekem van olyan zsákom. Aha. Onnél hol tetszett, bejönnek. Tessék? Onnél hol tetszett? Na, megcsináltam ebbe a videóban. Szaros falusi. Nem a szaleg amúgy. Miért nem olyan szerint, kaptam volna ilyet? Nem kapok gyémántot, cserélni lehet vele, de idegesítő. Gyűjtöttem az összes blokkot szerintem. Nézd meg a túlélő világomban. Igen, ez az. Nézd meg a túlélő világomban, vagy a lépcsőt. Azt sem videózhattam volna. Hogy... Megcsinálom, jó? Hogy elmegy ez. Hogy kiütöm, azt újraépítem. Lassan. Zsómi, hol meg ezzel a túlélő világomban, amikor egyszerűen a sárkány? De lövöm amúgy. Ebből akartam a háztetőt. Csak rosszul nézett valaki. Lent várom, hogy szálljon le. Szoros falusi. Mondd a falusi. Nem tudom megölni. Az! Kitörtél meg. Mondd a falusi, durva. Most... Nem tudom megölni. Hát kell. Amúgy hamarosan lesz. Hogy lesz?
az fekete ágyad? Hát olyan fekete bárra, csak ritka a nála van. Nekem zöld. Zöld, hát akkor majd átszínezem valahogy, nem tudom, hagyjuk. Itt váró a drágán. Figyeld, Öcsi, hogy jön. Mindjárt jön. Jó, Öcsi, Öcsi, Hogy hívják? Ender Dragon. ja. Én úgy hívom, hogy Ender sárkány. Ender. Amúgy igen. Ender. Ender sárkány. Mert Ender, mert... Ender. Ah, tényleg, ez Ender sárkány? Tereport. Atya, Ender. Ender az a vége. Ender. Végzett szár. Végzett. Végzett sárkány. Ez a neve. Igaz? Ja, igen. Ennyi perces a videó. 24 perc. Zombi, majd azt fogom csinálni a világomban, hogy mutatni. Arra meg a bánya. Érted? Körben. Már ez ott a favágom. Ez. Aha, favágom. Hát itt szépen. Azt a... Azt a öt mindjárt legyőzik. De végzett sárkány. Öcsi, végzett sárkány. Itt van. Majd mindjárt írja Minecraft. Sokkal szó. Add oda! Látod. Ezt persze tudtam. Csána! Minecraft! Most nem tudok játszani. Végigjátszottuk a Minecraftot. Öcsi, most nem tudok játszani. Nem felmutathatom a gyorsan házadat? Mindjárt. De már megnéztem. Nem néztem. Vagy hogy inni, ha elrontottad te. Az, minden. De hogy néztem. És ott van egy öt. Na, Miért az a tiéd? Átváltítottad a nevedet. De az nem a tiéd világ. ez az enyém világom, amiben a videó is van. De jó. Még videózok amúgy. Jó, megnézhetik az én házam. Ja, megmutatom a házat. Elég. Hát, megmutatom a másik házat. Ja, igen. Hol van a háza? A házam? Megmutassam? Nem tudom. Nem tudod egyáltalán. De, oj. Halljál meg, és ott fogsz újraéledni. Jó, hogy? Hol egy zombi? Pajzsonos nekem. Tudom. Akkor a pajzsó... Ott egy pók, ölözni. Creeper. Na. Ott egy creeper. Jó, nem ezzel... Újra születés. Na, ilyen a házad. Majd fákjába rakhatom gyors. Csak visszaadom. Jó. Várj meg, ne nézd meg. Jó. Hol a fákjám? Ott van 13. Oké, neked is. Még csak... Becsukom a szememet. Oké, még ne. Szól, ha... De mikor néztem? Tessék. Megnézem. Ez olyan jó szobán. Kettő lába. Vagy nekem is így akarom ezt sátok. Azt a te. Van kemence. Ez a enyém. Igen, nézd meg hátul.
Hogy kraftoljak már neked? De nem kell nekem. Az már van nekem már sok. Nekem nem kell. Ja, jó. Nézz hátra. Miért? Csak nézz hátra. Ott van, nézd meg a elkép. Ó, Ez a tiéd. ó, mi ez? Gomb, hogy be tudjál menni, mert feljön egy zombi, kinyitja a csapajtot. Nekem én is így hagyom meg. Na, Tényleg? vágót. Jaj. De jó, már köszi. Basszok egyet itt. Mama. Tetszik neked? Ja. De most miért aggód be? Na, de jó házad van. És ez a testvérem háza, csak én még nem tudtam. Na, shit. Good, Melyik bányászni? ez én világom. Ja. Oké, megmutasom a bányát. Ja. Vagy csinálok armort neked, hogy nehogy megdögölj. Itt a lépcsőm. Itt a izé. Oké. Most kinyitom így. A lehetőséget a 16-ra. De laggos te. Mi történt a... Majd ne... Öcsi, a szíved olyan, mint egy piros vonal. 3 vasom maradt. Öcsi, nézd, piros vonal mi a szíved. Nézd, piros vonal a szíved. Tényleg. Oké. Hát most ennyire, hát... Jó. Van 2, de... Pajzs. Öcsi, ott a kutya a Hol videóban. Igen, csak nem volt nálam csont. Majd megnézed. Ó. Most szeretettem egy kutyát, próbál. És hol a bányázó? Az. Nem az a bányám, hanem a bányám. A bányám Creeper! Mi az? pokker felrúgott. Nem, semmi szív nem ment le. Tudom, csak megijedtem. Na itt az enyém, az én bányám. Nem. Majd. Itt van víz, nyugi. Azt a. Csított a G. Nem fogom. Amúgy itt sose találtam gyémántot, csak sokkal sem. Majd le kell ásnom valahol, és szarsz. Ezeket én csináltam. Ott a csákány. Áss ki követ. De miért nem ások? És itt fel tudsz menni. Mik ezek? Hát nézd, várjál. Oda. Jó, Ott a víz. igen, oda essél. Ó, ne! Nem baj, van ám kell. Ja, van ám, azt hiszem. Erre menjél. Ott frankjában. 5. Igen. Ne tegyél mindig mindenhova. Ja, ahol nagyon sok. Ide nem menjek, mert nincs semmi. Olyan. Nézd körül, azt majd lép ki, azt nem megy ki, akkor lép ki. Itt a kutya. Itt szem. Öcsi, itt valakit megölt. Megutottam valami. Valami jön. Herobrine lőtt. Valami jön. Ó, az volt. Látok semmit. Megölöm magam, hogy visszamenjek. Oksa. Nem sajnálom. Na, mi történt a házadat? Ja, még nem csináltam. Azt. Miért? Miért az állam? Ó, megmutassuk neki a Minecraftot. De csak nehogy elmegy. Én nem megyek a anyémbe. Ja, ha elveszi, de miért veszi el amúgy? Nem tudom. Bemutasd meg az anyémat. Jó, csak anyémet mutatom meg.
Arra szoktam dohányt kérni ilyen. Tessék? Ha? Már kapta. Ó, lehet, hogy játszani vele. Hol a házam? Az nem az. Szia. Játszani jött. Már megkeresel ennyi világomat. Csá. Csácsú, mit csinál? Saját foglalkozni. Mindjárt valamit mutatok Áron. De mondom, egész nap most komolyan Minecraftot fogjátok nyomni. Nem! Csak büszke volt magamra, hogy letöltöttem a Minecraftot. Menjünk ki. Ez az előzetes verziója. Ezt én ingyen töltöttem le. Nem Minecraftot. És ez tényleg... De azt hiába. Próbálhatom, megnézhetem. Aha. A Jocsi azt mondta, hogy ne vedd el. Mindjárt megkeresel ennyi világomat. De hogy próbáljuk? Melyik a ennyi világom bár? Ott van az a fehér. Melyik? Ez? Nem, nekem kreatív van. Kreatív az. Ezt megnézem, Ne, melyik. arra ez az én házam. Már mellettes, meg van erkélyem. Ja, az Te nem enyém. játszasz a Minecraft-tal? De. Szoktál? Mi? Szoktál játszani? Miért neked is le van töltve? Persze. Ja, Mindjárt megkeresel ennyi világomat. te töltötted le. Mi? Ezt így csináljátok? Öcsi, ez az öcsi videója. Nézd. Hogy én is